Tamásiban igazi kiránduló idő fogadta a Duna bal partjáról érkezett turisztikai szakembereket és a települések képviselőit a Dámpontba. Az odaérkező szakembereket Széles András, a település alpolgármestere köszöntötte, aki kiemelte, hogy a turizmus Tamási számára mindig is fontos tényező volt. Tamásinak az egyik fő irányvonala, zászlós adottsága az, hogy a turisztikai értékeit minél jobban kihasználja, minél többet csábítson a városban. De most egy városról beszélünk, de a mai rendezvényen hála Istennek nem csak Tamásiról, hanem a környékről és annak még tágabb környezetéről beszélünk, hiszen Süli János miniszter úr kezdeményezésére létrejött a Közép-Dunamenti Fejlesztési Térség, ez a kiemelt térség, ami talán azt a filozófiát honosítja meg nálunk is, reményeim szerint egyre többeknél, hogy nem egymástól vonunk el vendéget és versenyzünk egymással, hanem ha közösen lépünk fel, közösen kínálunk attrakciókat, közösen szervezzük a dolgainkat, akkor mindenki a nyertese lehet. És hogyha minél tágabb körben elhisszük ezt Kalocsától egészen Felsőnyékig, vagy Tamási, Simontornya, Dunaföldvár, bármelyiket említhetném, itt olyan adottságok vannak a térségben, amit hogyha összefűzünk, akkor tényleg egy komplex turisztikai termékcsomaggá alakítható, ezáltal jóval nagyobb szeretét tudnánk a turizmusból, abból a tortából kiszedni, mert hogyha egyesével próbálkozunk, akkor sokkal gyengébbek vagyunk, mint közösen. Tamási és a környező települések között az összefogás már többször, többféle formában megmutatkozott a turisztika területén is. Időszerű kezdeményezések voltak, és ezért is jó ez a szervezet, amiről beszéltem az előbb, hogy keretet ad ennek az egésznek, és nem hagyja elhalni. Tehát mindig vannak jó ötletek, vannak bizonyos, leülünk, megtárgyaljuk, így lesz, úgy lesz, de hogyha ennek van egy keret szervezete, aki ezt koordinálja, akkor minden egyes településnek ez egy segítség, hogy amikor éppen az egyik, hogy mondjam, kicsit lassabban megy, akkor valaki viszi ennek az egész együttműködésnek a keretében tovább. A Közép-Dunamenti Fejlesztési Tanács 10 éves távlatában vasúti vonalak felújítása, kikötőfejlesztés, valamint települési infrastruktúra fejlesztések és közvetlen gazdaságfejlesztés is szerepel, mondta el Kudari Hedvig létesítményfelelős, hozzátette, ezek még vonzóbbá tehetik a kirándulók számára az ország különböző pontjait. Igazából egy helyszíne vagyunk, csak egy nagy-nagy tervezési projektnek. A Közép-Dunamenti térségnek az aktív és ökoturisztikai koordinációja lesz ez. Egy pályázatot fognak benyújtani, amiben 99 település vesz részt. Mi arra vállalkoztunk, hogy onnantól, hogy átlépik a Dunát, onnantól Tengelicen találkoznak először, és ott kezdik a programot a mai napon, vagyis kezdték reggel, és onnan most érkeznek ide busszal a Duna bal partiak, és itt már pedig bent a látogatóközpontban már itt vannak a környékbeli, a Tamási térségéből a polgármesterek, a települések polgármesterei, vagy delegáltjaik, akik segítettek nekünk abban, hogy egy kicsit összeállítsuk, összefűzzük a településeket, hogy térségi turizmus valósuljon meg. A szakemberek betekintést kaptak Tamási térségének meglévő és tervezett aktív turisztikai attrakcióiba. Készítettem egy PowerPointot, amivel egy kicsit megpróbáljuk térképre helyezni ezeket a településeket, hogy milyen módon összeköthető. És hát az volt a feladatuk a polgármestereknek, hogy elküldtek nekem néhány momentumot, hogy mik azok a saját településeiken a meglévő turisztikai attrakciók, ami akár a kerékpározás, a túrázás, vagy az ökotermékek egyéb módon kapcsolódik ehhez a szegmenshez. Majd pedig ebből összeállítottunk egy útvonalat, úgymond, hogy településenként. Aztán onnan persze még kitérő is tehető, és mindenki belefűzte a maga ötletét, hogy mi az, amit még szeretne megvalósítani, hogyha volna rá forrása, mert hogy majdan ez lesz ennek a pályázatnak a lényege, hogy vagy az összekötés, hogy milyen módon köthetők össze, aki ebbe a térségbe ide érkezik és eltölt egy vagy két hetet, vagy pedig az, hogy ha már össze van kötve, mint például Tamási elég jó kerékpárutakkal rendelkezik, de adott településeken mi az, amivel még lehet ezt fejleszteni, vagy akár útközben fejleszteni azt a részt, hogy megfelelő legyen az aktív turisták részére.
A turisztikai szakemberek saját szemükkel győződhettek meg arról, miért érdemes Tamási környékén kirándulni.